Kivételezik a kormány a Magyar Fesztivál balettel, állítja a 40 táncművész, akik egy Orbán Viktornak címzett nyílt levélben azt nehezményezik, hogy a Markó Iván vezette társulat külön kiemelt támogatásban részesült. Azt gondolom, hogy ez a levél nem nekem szólt, nem az együttesemnek, nem a miniszterelnök úrnak, akinek címezték, hanem is sokkal durvább, sokkal keményebb, ez a levél a Jóistennek szól. Mert? Mert a Jóisten nem demokrata. Jó, kérdezem más, hogy mi alapján nem, akkor elmondom magának, mert jó, el kell mondjam. Nézze, amit mondtam, a Jóisten nem demokrata, nem egyforma dolgokat ad nekünk. Én nagyon sokat kaptam a Jóistentől. Kaptam a testem, a lelkem, a hitem és a tehetségem. És még ennél emberileg még többet kaptam, az édesanyámnak a végtelen szeretetét. Mire elég ez a 130 millió forint? Ez a 130 milliót, ezt nagyon egyszerű elmondani. 130 millió arra jó, mondjuk mai naptól, ha már megkaptam volna, nem kaptam még mindegy. Június végéig 30 táncosnak a bérét kifizessem, a 30 táncosnak hogy mondják ezt, ne haragudjon, de ebben nem vagyok jó. Tehát amit be kell fizetni az államnak, nem tudom, hogy mi, az adót köszi. Andra maga segít nekem. Tehát a járulékait befizessem, és van egy vágyam, amit nagyon szeretnék nagyon-nagyon-nagyon jól megcsinálni. Nem tudom, hogy sikerülni fog-e. Ez majd a Jóisten segítsége kell. Szeretném Madács Imre ember tragédiáját, ami egy remek mű, egy táncszínházi adaptációba megvalósítani. Markó Iván soron kívül miniszterelnök megbízásából 155 millió forintban részesült akkor, amikor a független magyar színház és tánctársulatok egyike sem kapott soha még csak hasonló mértékű támogatást sem. Ez a támogatási mérték kirívó és arcátlanság a magyar előadó művészekkel szemben. Felszólítjuk a miniszterelnököt, hogy hagyja abba megosztó politikáját, és ne folytasson önkényes kiszafírozást. A független táncszínházi előadások, társulatok és a független színházi társulatok alkotói külföldre kényszerülnek, mert idehaza nem kapnak támogatást. Nem kapnak támogatást, mert csak is a miniszterelnöknek lekötelezett, gazuláló alkotók kaphatnak kiérdemelésült. Markó Iván a miniszterelnök kedvence, miközben a független előadó művészek nem kapnak támogatást. Ugyanúgy, Markó Iván kiszafírozása, önkény és olyan példátlan. Markó Iván kiszafírozása példátlan. Ezt maximum egy rendőr csinálhatja meg velem, maguk nem. Uram, jöjjön ki a nézőtér! Válaszoljon a kérdéseinkre! Válaszoljon a kérdéseinkre! Ha most akarok, csak nem hallom. Amikor azt mondta, hogy Orbán Viktor kegyeltje, miért kapott 155 millió forintot? Hogy fordulhat elő ilyen helyzet? Hogy fordulhat ilyen helyzet elő akkor, amikor pályáztatási kötelezettség van? Mindenki másnak kötelezettsége a pályázatnak. Jó estét! Na, akkor most figyeljenek. De maga most kussoljon, és a majd utána... Meghallgatom. Jaj, de kegyes. Maga ki? Én Gulyás Márton vagyok. Ja, hogy maga a Gulyás Márton, igen. Olvastam egy... Jó figyeljenek, jó figyeljenek. Amiről beszélek, a magyarországi helyzet.
Én is jó, figyeljenek. De jobb lenne, ha befogná, azt kértem, hogy pusoljon, aztán majd mutatja. Menjen hátrébb, túl elő van. Álljon hátrébb. Álljon hátrébb. Na, akkor menjen ki. Én felhívtam, de nem úgy, hogy azt csinál, amit akar. Na, ide jöjjön. Maradj nyugodtan. Nem, maga rendező, nem? Alpár. Álljon hát. Nem akarom itt látni. Odaálljon. Azért, hogy mit legyen. Maga hívta föl. Na mindegy. Ő hívott föl. De a hülye dumáját nem én kértem. Na figyeljenek jól, figyeljenek. Figyeljenek, hagyják még, hagyják. Nem olyan volt, amilyen. Ja, hogy negyedik sorban van egy kamera? Hátul van egy kamera, az rögzít a belőlás földön. Jó. Az kié? Hallgassuk a művészet. Azt vegyük el a kamerát. Azt vegyük el. Kinél van a kamera? Nincs magának semmilyen. Rendben van. Van ilyen. Gulyás Márton. Ugye? Jó mondtam? Gulyás Márton. Nem szeretik magát itt, meg ott sem. Ön hívott föl. A közönség azt mondja, menjél haza, akkor menjél haza. Ezt vegyed föl, menjél haza. Miért kaphatok rendkívüli támogatást akkor, amikor mások... Ez az őrült ember idejét provokálja, jó, rendben. Tisztában voltam, hogy ez a mai előadás simán nem fog lemenni. Beszéljünk Orbán Viktor miniszterelnök úrról. Rendben. Voltam olyan bátor, vagy nem tudom micsoda, ezt majd maguk eldöntik, hogy egyszer, nem olyan régen, 2 vagy 3 éve azt mondtam, hogy tisztelem, becsülöm, szeretem Orbán Viktor. Ennyi volt a bűnöm, hatalmas bűn mai Magyarországon. Nem vagyok egyedül, mert van egy pár millió ember, nem tudom pontosan mennyi, mert nem nézem a nem tudom mit, aki szintén úgy gondolja, mint én. De nem ez a lényeg. A lényeg a kérdés. Miért? Miért? Na ezt a kérdést nekem soha senki nem tette föl. A rendszerváltásnál a hősök terén kiállt egy fiatal ember, életemben nem láttam, fogalmam nem volt, hogy kicsoda. Kicsit ilyen Petőfi Sándorosan volt öltözve, sötét lakó, minden felé, én itt van, és mondott egy beszédet a szabadság mellett. Tehát a szabadságról szólt, az emberi szabadságról. Most mondják meg nekem, mi fontosabb annál, hogy az ember szabadnak érezze magát? Ahhoz, hogy élni tudjon. Hogy ne diktatúrába éljen, ne elnyomás alatt éljen. Jött a miniszterelnök a művészbejáró felé, akkor meglátott, engem láttam az arcán, hatalmasan kinyíltott ember. Megállt. Előttem következőt mondtam. Meg vagyok tisztelve. Erre én azt mondtam, hogy miniszterelnök úr, én is meg vagyok tisztelve. Következőt mondtam, és itt most be fogom fejezni. Miniszterelnök úr, nem tudom, hogy miért mondtam, kijött belőle. Én csak egyet kérek magától. Szeresse Magyarországot. És ha lehet, tegye boldoggá. Köszönöm. Jó estét kívánok, hölgyeim és uraim! Nagy szeretettel köszöntök mindenkit, hogy a Járó Magyar Színház igazgatója, annyit szeretnék mondani,
hogy ez a színpad, Bessenyei Ferenc színpada, Sinkovics Imre színpada, Kálai Ferenc színpada, és sorolhatnám a neveket. Ma este Madács Imre színpada volt, az Ember tragédiájának a színpada volt. Markó Iván és a fantasztikus Balázs-operának a színpada volt, és így lesz még az 5 estén keresztül, és ez nem politika. Örülök, hogy itt voltak, és ez